Azt hallotta az Istentől
Kósa Lajos, magyar vagyok. Magyar vagyok, magyar, magyarnak születtem. Magyar nótát dalolt a dajka felettem. Magyarul tanított imádkozni anyám, és szeretni téged, gyönyörű szép hazám. Lerajzolt a képed a szívem közepébe, beírta nevedet a lelkem mélyébe. Áldja meg az Isten a keze vonását, áldja meg magyarok hazáját. Széles e világnak fénye, gazdagsága, el nem csábít innen idegen országba. Aki magyar, nem tud sehol boldog lenni. Szép Magyarországot nem pótolja semmi. Magyarnak születtem, magyar is maradok. A hazáért élek, ha kell, meg is halok. Ringó bölcsőm fáját magyar föld termette, kopósom fáját is magyar föld növelje. Boldogan köszöntöm Erdély visszatért országrészeit. 22 évi megpróbáltatás után valóra vált, miben bízni nem szűntem meg soha egy percre sem. És most, mikor végre valóban itt állok szabad Erdély szabad földjén, olyan mélyen meghat a történelmi pillanat nagyszerűsége, hogy érzelmeim kifejezésére alig találok méltó szavakat. Én ismerem az erdélyi ifjúság komoly, ellenálló, küzdő képességeit. Ezért teljes bizalommal tekintek az itt felnőtt ifjakra, akiket egy nemes cél érdekében kérek fel a haza és egész Európa szolgálatára. Isten áldása kísérje nemzetünket egy dicső, szebb jövő felé. Szépek mondtak, hogy a klubok elnevezték felségségű partvidéknek, hogy a magyar szabadsági harcot köttek. Ami az ítélet azt akasztódott, mintha mindig utonállók lettünk volna, mintha méltók sem lennénk egy jó ülésre. Miért férfit vagy katonám ne életnek?
érkezett egy olyan korszak, amikor dönteniük kellett arról, hogy odaállnak egy ügy mellé, akár magyarok, akár nem magyarok, vagy pedig élik tovább az életüket, mit sem sejtve a császár szolgálatában. Kossuth Lajos megbízásából jöttünk ma ide, hogy holnapra 10 kemény legényt sorozunk a regimentjébe. De közéjük csak olyan álljon ki, hogyha kell, 6 évet is szolgáljon. Aki ezt felvállalja, azt a 11. székely határhuszárezred távkarokkal várja. Büszkén felöltheti magára a huszár egyenruhát, s lóhátán dicsőséggel védheti a hazát. Szórakozzatok legények, búcsúzzatok kedveseitektől, hisz a cári sereg közeledik Kökös felől. Holnap a Kökösi hídnál elálljuk az útját, és elborulunk rajta a cári gúnyát. De addig is azt mondom, sírva vigad a magyar. Húz rá banda, melyet mindenki mulatni akar. Na, hadd nézzük, hogy akad-e ebben a faluban egy baka. Igen, na hadd nézzük. Mi van itt a legényekkel látunk? Családi állapot? Ennivalót! Ennivalót! Búnyával! Mennyiségben orvosság! Nagy mennyiségben! Római katolikus. Nem hallom. Római katolikus. Így. Én úgy gondolom, hogy mennyiségben jobban mutatnának, mint így, tehát ez most menjünk. Állat? Magyar baka halva fekszik a lakon, hajtásai kardjaikkal ássák a sírját, oda-haza magyar lányok síratját. Gyertek lányok, öltözzetek fehérbe, úgy menjetek a baszárnya elébe. Tisztelt polgármester úr! Sándor Péter, a Szentegyházi hagyományőrző huszárcsapat másodkapitánya tisztelettel jelentem. A székely és a magyar bandérium elindult a 20. toborzó útjára, elérkezett az ön falujának központjához. Kérek engedélyt az átvonulásra, valamint a verbuválásra. Engedélyt megadom, Isten hozott! Köszönöm! Lépés innen!
Tudják, hogy mit jelent a megisszák a királyborát? Ha csak a nyelvük próbálja a királyborát. 3 évre aláírták a szerződést. Anélkül, hogy tényták lennének elő. Mire vár maga katona? Ezt a sárga cipőt, ezt vette, vagy csak adták magának? Értem, nagyon jó. Gyulaival Világosnál. Világosnál huszárok könnyeznek, sírva sírnak veszedelmén a magyar nemzetnek. Sohajtások zajszelében hajlik meg a zászló, szegény gyaloggazdájára búsan nyerik a ló. Csak egy régi vénhuszár ül, mozdulatlan némán, mély bánattal, mély sebekkel napsütötte arcán. Csak egy régi vénhuszárnak zászlója lobog még, mintha várna csatajelre, mintha vért szomjaznék. Szállj le, vénhuszár, szállj le immár, nem rohamra harsog a kürt, nem a győzelem vár. Tépd el lobogódat, nincs már Magyarország. Őseinknek szent sírhalmát, kozákok tiborját. Hall és lát, és feltekint majd kétségbe esetten, mintha nézné, tudakodna, van Isten mennyben. Hall és lát, és búsultában pisztolyát ragadja, mintha a sors és világ ellen csatázni akarna. Magyar vagyok. Rabbilincset nem visel magyar kéz. Huszár vagyok. Zászlójával a huszár együtt víz. Foszlányai ezt a zsebet legjobban takarják. Isten hozzád, édes hazám, szegény Magyarország. Dörren a cső, piros vér foly, meghajlik a zászló, s a haldokló gazdájára búsan nyert a ló. Honnya sírján ott feküszik, mozdulatlan némán, mély bánattal, mély sebekkel, keblén és az arcán. Mikor megyünk be a faluba, mindig énekeljük, hogy hál' Istennek megfordult a világ, zöld ablakba piros-fehér virág. Hát az idős 85 éves bácsi várta az ajtót és mondta, hogy gyertek ki, mert magyar világ lett. Ugye ennyi huszárt még gyermekkorában látott, amikor Horthy bevonult. A mama jött ki, hozta a kenyeret, szalonát, és futuszkóba hozta a pálinkát. Egy csokor virágot ideadta, a könnyei potyogtak, és azt mondta, hogy hát maguk eddig hol voltak. Ő teljesen azt hitte, hogy tényleg megtörtént a fordulat. Na hát ez úgy megerősített engem, olyan örömkönnyek fogtak el engem is, hogy azt mondtam, ezt nem szabad ne csinálni. Hát az évek folyamán még volt sok minden benne, ahhoz viszonyítva balesetmentesen megtörténtek ezek a hadjáratok, ami tényleg nagy dolog. Úgy